természetes hölgy volt. Egy Remélyi Sándor verset fogok felolvasni az ő emlékére. Remélyi Sándor, egy virág úszik. Egy virág úszik végtelen vizen, ringatja szeliden az ár. Ősszel fogant, ugaron termett, nem tudja mi a nyár. Egy álom úszik a végtelen vizen, ringatja szeliden az ár. Valaki állt egy kőhíd magasán, és a kezében volt egy kis virág. Ősszel termett, ugaron nőtt virág, és a szívében volt egy álom, s a válasz szólt, mit érek vele, ha valóra váltok? Ez álomnak itt nincs otthona háza, és ez a virág túlon túl fehér, az élet neki rút, s tölékeny váza. Ez az álom se másnak, se nekem ne fájjon, ne hújjon el be senki könnyen, és hervadó szirmához mi sem érne még egy imaként se. A virágot a folyóra bocsátom, a szent örök folyóra. A tengerhez hadd vigyek közelebb, minden hullám és minden óra, lehullatom szent örök folyóra. Tartsa meg öröknek a víz, és firuljon a tenger közepén, mint őszi pompa, s mint tavaszi víz. S úgy jön, a vágó ott maradt, a hídon állva, és a virág elment az óceán.